Hogyan barátkoztathatom össze a kutyát a többi házi kedvencemmel. Igen, ez jó, különösen, hogyha ha a kiskutyám itt szeret vadászni, és mondjuk van egy nyuszim, aki elszalad előle. Mindenképpen itt is a fokozatosság lenne a cél. Olyan szituációt teremtsek, amiből nem lehet baleset. Legyek nagyon nyugodt, mert hogyha feszült vagyok, azt a kutyám érzékelni fogja, és nem szül jó vért. És minden egyes olyan momentumot, amit a másik házi kedvencem felé tesz, és nem lerohanás, szájba vétel, vagy rátaposás, vagy ilyesmi, hanem kedvesen közeledik, megszimatolja, ezeket erősítsük meg, dicsérjük meg ezért a kutyát, az az ügyes vagy. Viszont, ha már látom, hogy villan a szem, hogy hoppá, nyuszi, én ezt most bekapom, akkor ott azon pillanatban egy erős gátat kell ennek a viselkedésnek szabni, egy nagyon határozott, nagyon erős rászólással. Illetve hát itt a másik házi kedvencnek a viselkedése is számít, bár én még nem próbáltam meg macskát összeszoktatni kutyával, mert nekem csak kutyám van, de például a macska esetében azt szokták mondani, hogy igazából ott a macskánál vagy bukik a dolog, tehát hogyha a macskát komfortossá tudod tenni, és a kutya meg nem fogja őt levadászni, akkor már nyert ügyed van. Nagyjából ezzel lehet próbálkozni, és először mindenképpen kontrollált körülményeket teremteni. Ahhoz, hogy hatásosan tudjam tiltani a kutyát, egy megfelelően erélyes rászólással akár, ehhez fontos az, hogy ne egyből egy olyan dologgal kezdjem, amit ő nagyon-nagyon szeretne, például elugráló nyuszika, hanem egy olyan dolgon kezdjem el ezt a tiltást gyakorolni, ami még a kutyámnak nem annyira fontos, és sikeresen le tudom róla tiltani, utána kezdjem csak el a másik házi kedvenccel. Lehet ez a másik dolog egy játék, vagy egy jutalomfalat földre lejtve, stb. Nagyjából bármi. És a megfelelő tiltás technikájának elsajátítását is leginkább gyakorlatban lehet megtanulni, amihez célszerű megkeresni, megint csak azt kell mondanom, egy kutyaiskolát, de a fokozatot szoktatás és a rádicsérés arra, hogyha a kutyusom jól viselkedik a másik kisállatommal is eredményes lehet, ha csak nem extrém zsákmányos a jószágom.